Közösségépítő céllal rendezték meg a Mucsfai kolbásztöltő versenyt. A település művelődési házának udvarán jó hangulatban munkálkodtak a csapatok azon, hogy az ő húskészítményük legyen a legjobb. Most a településünkön a második Mucsfai kolbásztöltő fesztivált vagy versenyt tartjuk, amit a Mucsfáért Egyesület szervezett meg. Mucsfai csapatok jelentkezését vártuk, és a Mucsfáért Egyesület tagjai között lett meghirdetve ez a verseny, és 15 bátor csapat jelentkezett erre a versenyre. Ilyen csapat összehozó, csapatépítő bulit szerettünk volna csinálni, és igazából ebből indult az egész tavaly. Egyesületünk 2017-ben alakult, és hát igazából egy ilyen falusi civil szervezet, ami a falusi összetartó erőt próbálja szimbolizálni, és eddig nagyon nagy sikerei vannak. Az Egyesület sikeres eseményei közé tartozik a kolbásztöltő verseny is, ahol korosztálytól függetlenül mindenki jól érezte magát. Az elnök elárulta, hogy szerinte a településen élők könnyen bevonhatóak a rendezvényekbe. Hogyha bele vannak vonva a feladatokba, és tájékoztatva vannak kellőképpen, akkor itt van az eredménye. 11 órakor volt a hivatalos megnyitó, délután 2-ig lehet leadni a megsült kolbászokat. Itt minden jelentkező csapat kapott 3 kg darált húst, 1 kg kenyeret és egy zacskó belet, és mindenki ebből gazdálkodhat, ezt délután 2 óráig megsülve kell leadni a zsűri elé. A csapat összetételből kiindulva, vannak, minden csapatban van mucsfai tag, meg mucsfai kötődésű, ez az alapfeltétele ennek a rendezvénynek. Vannak fiatalok, vannak idősek, vannak, akik a szomszédos falukból érkeztek, de szerintem nagyon jó összhangban dolgoznak, és mindenki oda teszi magát. A díjazás az egy vándorserleg, egy ilyen 50, több mint 50 éves töltő lett tavalyi évben restaurálva, és azt a tavalyi évben a Bonyhádi Kártyaparti csapat tagjai kapták, akik a fele mucsfai, és ők most a címvédők, úgyhogy most ezt a vándorserleget kell ők megvédjék a címvédésért. Ezt a rendezvényt a Mucsfáért Egyesület szervezi az önkormányzat támogatásával, mert nyilván az önkormányzat adja nekünk a helyet, a sátrakat, az egyesületünknek is vannak sátrai, ilyen közös összedobással sikerült megvalósítani. Támogatókat szereztünk. A tavalyi győztes, a Bonyhádi Kártyaparti csapata idén is nagy lelkesedéssel vetette bele magát a munkába. A régi disznóvágások hangulatát igyekezett idén is megidézni a csapat, és hogy miért volt fontos számukra, hogy ne hagyják ki a kolbásztöltő versenyt. Mindenképpen a falu miatt is, egyébként a társaság miatt, azért, mert szeretnénk kicsit kikapcsolódni, a hétköznapokból kiszabadulni, és abszolút úgy éreztük, hogy ez a kolbásztöltő ez alkalmas erre a lehetőségre, és nagyon örülünk neki, hogy most már idén másodszor van megszervezve. Az idei recept az kicsit eltér a tavalyitól, mert tavaly egy nagyon-nagyon felkészült és nagyon összetett koncepció alapján érkeztünk ide. Idén viszont sajnos kicsit szétszórt lett a társaság egyéb elfoglaltságok miatt, és majdnem úgy vagyunk, hogy az idei alapjogokat minden honnan szerzünk össze. Meglátjuk, hogy mire lesz ez elég. Például most kölcsön zsírt belegított a kollega hátul, úgyhogy idén kicsit lazára vettük, de a külalakra próbáltunk odafigyelni, hogy mindenképp mi legyünk külsőleg a legmegnyerőbbek. Ez a társaság úgy gondolom egy nagyon összetartó társaság, de hogyha körben nézünk, akkor mindenhol ismerjük látásból egymást, mindenhol megszokott, összeszokott társaságok vannak. A miénk is abszolút egy ilyen. A győzelem az mindig cél. Tehát az mindig cél, hogy versenyen nem lehet ugye indulni, hogy ne a győzelem legyen a cél, de elsődlegesen azt szeretnénk, hogy jól érezzük magunkat. És ami a jelzi, ott hátul van egy ilyen feles, poharas, ivós, hosszú lécünk, amit idén szeretnénk bevenni. Ez azt jelenti, hogy egy 2 méteres lécen el van helyezve 5 feles pohár, és csak úgy lehet inni belőle, hogyha egyszerre odaállunk és megemeljük. A versenyzőknek 3 órája volt arra, hogy a lehető legjobb ízű kolbászt tálalják fel a 4-tagú zsűrinek. Valaki jól bevált recepttel érkezett, de akadtak olyanok is, akik szemmérték után adagolták a fűszereket a hazai disznóvágások egyik közkedvelt ételéhez, a kolbászhoz. Az esemény a régi emlékek felidézését is elősegítette. Nekem nagyon sok emléke, a régi szépen belegezett, elkezdeni mondani, akkor nem volna eligazítani. Nekem benne van mindig azért, amit csináljuk, úgyhogy bennem van. Vannak szép emlékek, jó emlékek, van, amikor disztolálás, mindig azért, hogy legyen.
Székelyesen csináljuk, kóstolunk azt. Nagy világban most hol kapsz mindig receptre, hol kapsz egyforma paprikát, hogy hol kapsz egyforma akármit. Minden kóstolni kell, hát én úgy vagyok vele legalábbis. Mert fokhagyma sem, minden kínai vagy magyar vagy japán. Volt olyan csapat, aki nem is egy, hanem három töltelékkel készült a versenyre. Fehér kolbász, mucsfai fehér kolbász, ez a mucsfai csípős kolbász, paprikás csípős kolbász, ez pedig a mucsfai paprikás édes kolbász. Már tavaly is részt vettünk rajta, ugye az első kolbásztöltőn, és a zenekarral egy jó bulinak gondoltuk ezt, tehát ugyanúgy indultunk az idén is, és hogyha jövőre lesz, akkor is fogunk indulni. Milyen bevált receptre jöttetek, vagy van egy? Ezt nem áruljuk el. Ez saját recept, tavaly másodikak lettünk, az idén az első helyért megyünk, reménykedünk, hogy sikerülni fog. Itt voltunk tavaly először a zenekarral, idén másodszor. Nem mondom azt, hogy összeszokottak vagyunk, de mindenki megcsinálja a saját dolgát, és úgy gondolom, hogy elég jól csinálják a fiúk. A szervezők idén egy külön díjjal is készültek, amely elnyeréséhez több feltételnek is meg kellett felelni. Külső szempontokat is értékelünk, tehát a csapat összhangját, a kreativitást, illetve hogy hogyan díszítették fel az asztalt. A negyedik szempont pedig majd a kolbászoknak az íze lesz. De azt látjuk, hogy nagy az összhang a csapatok között, és szerintem sokan vannak a rendezvényen, úgyhogy az látszik, hogy a falu összefogott ezen a rendezvényen. A négy tagú zsűrinek nem volt egyszerű feladata, több mint egy tucat terméket kellett végig kóstolniuk. Negyedik, ötödik tételnél már kezdenek egyformák lenni az ízek, úgyhogy, és itt meg 15 van, úgyhogy lehet kóstolni, de hát azért igyekszünk pártatlanok lenni. Hát az ízeket a saját ízlés világa szerint, meg hát én magam részéről már 16 éves korom óta disznót szoktam vágni, tehát minden szezonban, meg szakács is a végzettségem, úgyhogy azért úgy az ízekkel tisztában vagyok. Tavalyi évben is én voltam az egyik zsűri, nem használtak elég fűszereket. Most kíváncsi leszek, hogy az idén ez egy kicsit intenzívebb lesz. A sütésnél a jól bevált fortéról, a böködésről nem feledkeztek meg a csapatok sem. De persze, ennek ellenére is körültekintően kell eljárni, amikor a forró zsírba helyezzük a kolbászt. Megfelelően mindig forgatni, hát hogy ne süljön túl. A tavaly hagyományteremtő céllal életre hívott rendezvényen jövőre újra harcba szállhatnak a kolbásztöltők a több mint fél évszázados restaurált vándordíjért.